Sziasztok és üdvözlünk mindenkit újra a Repülőrajt podcastban. És meg is érkeztünk Szingapúrba, ezen a hétvégén végre egy győzedelmeskedett a Ferrari, és alul maradt a Red Bull, szóval hogy ez ennél szerintem nem is kezdődhetett volna jobban ez a hétvégé, illetve az adás. Itt szerintem a Ferrari perceken nyitunk, Boti. Nem tudom, te hogy gondolod, de így lesz igazából most. Hát akkor nem mondhatok semmi mást, mint hogy ugorjunk bele a Ferrari percekbe, Na, mert hát indulhatunk is, ezzel nem lehet most vitába szállni. akkor Ferrari percek, külön kiadás, intro, egyben, minden. Szóval, Sainz, egyszerűen elképesztő, szóval, hogy amit a spanyol művel, szóval, hogy a Leclerc az szerintem gyakorlatilag össze van borulva már teljesen, és szerintem egyébként a Russell sem érti, hogy honnan jött Sainznál ez a hirtelen formajavulás. Úgyhogy eddig ugye mindig az volt a fix séma, hogy Leclerc hozza a kvalifikációt, aztán ott vagy végigviszi, vagy túltolja, és akkor jön Sainz, és igazából megmenti a Ferrari becsületét, de itt azért már sokkal többről van szó, mint becsületmentésről, nem? Hát ez nem, hogy becsületmentés, itt már építi inkább a renomiát a Ferrari-nak most jelenleg Sainz, mert az idei legjobb teljesítményének az autónak azt ő hozza. Itt, hogy most már a nyári szünet vége óta hihetetlen magas színvonalon teljesít, és versenyről versenyre javul egészen odáig, hogy ugye behúzott egy egész nagy díjat, ráadásul pole pozícióból. Oké, nem ez volt a Red Bull legerősebb hétvégéje, de cserébe ez egy baromi erős hétvége volt Sainztól, és ami a hogy is mondjam, ami inkább izgalmasabb ebben az egész hétvégében, azt szerintem az volt, ahogyan ő, ugye Sainznál az év elején is mondtuk, hogy azért néha-néha benne van egy hiba, de amilyen higgadta, meg amilyen okosan csinálta végig ezt a hétvégét, az szerintem iskola példája volt annak, hogy hogyan kell vezetni egy ilyen pályán, ilyen körülmények között. Olyankor, amikor ennyire együtt van mondjuk tempóban az egész üldöző csapat. Igen, abszolút, és igazából tényleg azt emelném ki itt a versenyen hozott csodálatos taktika mellett, amit említettél, hogy a kvalifikációt is igazából borzasztóan okosan, és nem is az, hogy feszegetve, hanem ilyen magabiztosan hozta el. Tudod, hogy nem volt olyan érzésem, mint ami a Leclercnél van például néha, hogy most vagy a mennyből vagy úgy eldobja, hogy igazából 3 napon keresztül szerelik utána az autót, szóval ilyen szépen ilyen ráhagyással lett meg ez a pól, nem pedig ilyen teljes kardéren táncolással, hanem azért még volt ilyen érzésed, hogy ebben igazából nem is az, hogy marad, de hogy ilyen volt annyi tartalék, hogy ne kelljen teljesen kockáztatni a saját testi épségét is, szóval hogy én azt mondanám, hogy igazából a kvalifikáció is egy olyan erősség lett Sainznak most az előző két-három versenyt nézve, amit egyszerűen így nem nagyon tudok én legalábbis hova tenni, de hogy szerintem a Ferrari drukkerek többsége nem érti, hogy hogyan borult meg itt a balansz igazából a Leclerc és a Sainz között. Tehát, hogy Sainzról mindig azt mondtuk, vagy legalábbis én sok podcastban említettem már, hogy mindig így belerázódik az évekbe, és akkor a második felétől lesz olyan igazán jó, és most elérkeztünk oda, hogy most már a második fele van azért bőven a szezonnak, ilyen 6 verseny van még hátra, vagy 7, tehát hogy már azért már az utolsó kanyarok környékén járnak, és Sainz teljesen, hogy is mondjam, beleszokott ebbe az autóba, vagy lehet, hogy a fejlesztések voltak most olyanok, amik inkább az ő kezére állították az autót, de jelenleg az úgy néz ki, hogy többet tud kihozni Leclercnél, ami nagyon izgalmas, mert szerintem még Leclercnek nem volt olyan csapattársa, ami mondjuk ilyen hosszú, most már azt mondjuk, hogy egészen hosszú perióduson keresztül ennyivel jobb legyen ugyanabban az autóban, mint ő. És ennek az is lett a végeredménye, hogy a Ferrari igazából, én majdnem azt mondom, hogy könnyű szívvel feláldozta őt ezen a versenyen azért, hogy Sainznak biztos legyen ez a győzelme. Még úgy is, hogyha ez lehet, hogy Sainz gyakorlatilag zsenialitás nélkül nem lett volna meg, de ezt a csapat is mostig alára akarta rakni ezt a győzelmet, és ezért végeredményében ez bejött. Mondjuk itt volt egy érdekes meglátása egy barátomnak, akivel beszélgettem a versenyről, és ő azt firtatta, hogy mégiscsak Ferrari, és szóval, hogy onnantól kezdve, hogy egy ekkora csapat, vagy ilyen
történelemmel, és mégiscsak szóval, hogy basszus, ez az a piros autó, amit mindenki vezetni akar. Itt nem arra menni, hogy akkor Ferrari 1-2. Szóval, arra azt szerintem elég gyorsan lejött a versenybe, hogy azt nem fogják tudni megcsinálni. Mert ugye látszott, hogy milyen tempók vannak mögöttük. Aztán ugye mikor Sargent a falba rakta utána, akkor ugye a double stacknél hiába próbált ugye Leclerc ott egy nagyobb különbséget kiautózni, a double stacket jól meg tudják csinálni, de a visszaengedéssel nem jártak jól, mivel annyira közel voltak mögöttük. És már ott ugye a pit lane-be ugye átléptek rajtuk, és utána már látszott, hogy azt nem fogja tudni visszahozni. És hát azért Leclerc egy jó nagy különbséggel zárt az élbolyhoz képest, hát Ryan már inkább Verstappen volt a végén közel, mint hogy ő közel lett volna Hamiltonékhoz. Egyszerűen úgy is nézett ki, hogy nem is volt elég tempója se Leclercnek, a stratégia se úgy jött ki. Hát ezen a versenyen 100%-ig a Sainzot favorizálta a Ferrari. Igen, és szerintem simán felmerték áldozni az 1-2-t arra, hogy az egy az tuti legyen, mint hogy egy kisebb esélye 1-2. Összességében ez a része volt igazából szerintem a legjobb a versenynek. Ez a Sainznak a vezetése, és a legvége az utolsó, nem tudom, 6 kör, amíg ott az a 4-es egymás mögött autózott. Én őszintén szóval meg akartam úgy tőled kérdezni, hogy mit gondolsz, megérte a Mercedesnek végeredményében feladni azt a pályapozíciót, amit a kiállásnál megcsináltak. Ugye akkor Russell még bőven második volt Sainz mögött. Úgy volt azt hiszem, hogy Sainz, Russell, Norris és Hamilton. És ugye kiállt a két Mercedes. Ugye akkor visszajöttek 3-4-be, és végeredményben hát Russellnek aztán pláne nem sikerült, de Hamiltonnak sem sikerült megelőzni, és mondjuk már ideje sem volt Hamiltonnak, de hogy nem tudták végül megelőzni őket. Igen, ez egy nagyon jó kérdés. Én azt éreztem egyébként, hogy a Mercedesnek végig borzasztó erős volt a versenytempója, és valószínűleg egyébként jobban is bántak vagy egy picivel a gumikkal, mint a Ferrarik. És igazából Sainzot is az mentette talán meg, hogy az egyenesben iszonyatosan gyors az autó. Szóval, hogyha tényleg bejönnek a Mercedes számításai, és egyébként bejöhettek volna szerintem simán, és versenytempóból veszélyesek lehettek volna. Csak hát ugye a Russell igazából benézte azt a falat. Szóval, de hát igen. Már akkor is későn ért volna föl, de én azt mondanám, hogy ez nem volt feltétlenül egy hibás döntés, csak nem jött ki a legvége. Ha Landót sikerül átugrani, akkor valószínűleg Sainzot is át tudták volna ugrani szerintem. De hát Landót sikerült. Ott volt ugye az egyetlen lehetőség, amikor ott majdnem betette teljesen mellé. Akkor ugye azt nagyon szépen kivédekezte Norris. Meg azt nem is... Utána... Szóval, hogy ezt nem is véletlenül mondtam, de szerintem te is hasonlóban kezdtél volna, hogy azt nem is véletlenül mondta a Sainz, hogy nagyon sokat köszönhet annak, hogy a Norris igazából tartotta a hátát neki. De mind a ketten egymásnak igazából. Egyébként igen, abszolút egy ilyen... Ő hagyta a DRS-t, Forma 1-es szimbiózis. Nagyon kemény volt, és a végén ott a pódiumos momentumuk is nagyon-nagyon wholesome volt szerintem, hogy ott örültek egymásnak. Tehát a Carlandó barátság az azért nem fakult meg annyira az évek során. Mint amennyire Netflix szerette volna, ugye? Igen, ott voltak ilyen nagyon csúnya összevágások azért. Hát persze, tudod, amikor nem tudsz nincsen dráma, akkor narratívan kell szerkesztened egyet is. Hát igen. Azokból hogy is mondjam, dramaturgilag tényleg az volt a legerősebb, hogy ott van a két jó barát, elmennek, akkor már ne legyenek barátok, mert hogy az milyen jó dráma lesz. De hát igazából ezt kell csinálni, tehát hogy ez annyi új nézőt hozott a Forma 1-nek, hogy csináljanak csak ilyen drámákat, tehát a sport nem lesz igazából rosszabb, csak kicsit felhígul a tudása a nézőknek, de hát ez minél nagyobb a közönség egy sportnak, annál inkább ilyen delusional fanjai vannak, nézd csak meg a foci rajongókat, azok is a fele se tudja, miről beszél. Abszolút. Viszont nagyon érdekes történet. Liam Lawson kiütötte Verstappent a Q2-ben. Ez egy igazi dominó effektus. Igazából, hogyha egy ülésért küzdesz a Red Bullnál. Szerintem mindenképpen plusz. Tehát Lawsonnak most nem csinált rosszat, de
Hát ő nem azért az ülésért harcol, úgyhogy még ez egyelőre nem mínusz szerintem. Tehát nem Perez üléséért. De ugye én a nap pilótájának Liam Lawsont hoztam. Megosztva számomra Oscar Piastrival. Mert hogy 9. lenni ezzel a Alfa Taurival, úgyhogy Yuki megint egy kart se tudott kb. Menni. A, a kvalifikációjuk nagyon erős volt, és aztán Lawson egy egészen hibátlan versenyt hozott le. Már igazából zsinórban harmadszorra, csak egyre jobban érzi magát az autóban, és ezért egyre eredményesebb, úgyhogy nagyon-nagyon pozitív jelek vannak Liam Lawson. Szerintem a végén beszélünk majd egy picit arról, hogy kik a várományosai a két Alfa Tauri ülésnek, mert szerintem te is olvastál híreket, én is olvastam híreket, és nagyon izgalmas dolgok vannak ott. De a jelenlegi Liam Lawson formát tekintve, hát a srácok most azért lépett még egy nagyot előre azért, hogy ő jövőre a Forma 1-be versenyezzen. Igen, ez nem is kérdés, és szerintem hülye is lenne egyébként elengedni a Red Bull a kezét, mert lesz olyan csapat, aki le fog csapni rá ezek után. Beszélünk majd Sargentről akár, Ajaj. hogyha a Williamsre gondolsz. Mindenképpen. De ugye megosztva hoztam ezt a nappilótája díjat, én Oscar Piastrival megosztva hoztam, mert ahogyan például a kvalifikációja sikerült Piastrinak, ahonnan ő visszajött 17. helyről, Piastri végül a 7-en zárt, azért az egy hihetetlen nagy teljesítmény. Az egy nagyon nagy mentés, abszolút. Jó, mondjuk egy páran kiestek, de meg mondjuk Cunalt majdnem, hogy ő ejtette ki. De ettől függetlenül azért ez egy baromi erős verseny volt Piastritől, és ahogy igazából a közvetítés, ahogy temette őt ezen a hétvégén, ahhoz képest ez egy hatalmas mentés volt, hozott 6 pontot a csapatnak, azért az Lando 18 mellé hihetetlenül jól fog kinézni a McLarennek a konstruktőri bajnokságban. És megint megmutatta, hogy milyen klassz és az ő vezetési stílusa, meg amit ő tud, az mennyire hihetetlen. És ennek végeredményeképpen tegnap aláírtak vele 2026-ig egy szerződést, szóval amiről most szerencsére tudott is. Igen, ez egyébként a bejelentés az hasonlóan drámai volt? Mint, Hát nem. Az Csak a erős lett tweetjét volna, láttam. az erős lett volna, hogyha azt szépen bejátsza megint, nem? Csak az ő tweetjét láttam, hogy most úgy írt, ugye amikor az Alpine aláírt, akkor azt írt, hogy a tudtom nélkül jelentették be ezt, és akkor most úgy írt, hogy a tudtommal jelentették be, vagy valami ilyesmi ilyen átírása volt, úgyhogy jó van. Látszik, hogy Lando a csapattársa, mert a humor az felment plusz egyel Oscar Piastrinál. Hát igen, az Alpinál meg valószínűleg zokognak még mindig, de mindegy is. De viszont... Pedig amúgy az Alpine sem ment rosszat, igen. Nem, és tudod ki nem ment még rosszat? A ház. A ház? Akiket felváltva pofozgatunk. A kvalifikációjuk, mindjárt mondom, 6. helyre kvalifikált Magnussen, 9-re Hülkenberg, és a versenyen ugyancsak Magnussen szerzett pontot, de Hülkenberg is igazából a 13. lett, szóval hogy ez nem egyáltalán olyan vészes, mint amit megszokhattunk tőlük, ahhoz képest, hogy mind a ketten pofoztuk őket jobbal-ballal előző adásokban. Most viszont meg kell említeni őket szerintem mindenképp. Igen, ez látszott, hogy az a pályakarakterisztika azért a Ferrari motoroknak egy picit jobban kedvez. Látjuk, hogy Zsú is a 12. helyig ugye fel tudott menni, sajnos Bottas kiesett, tehát hogy ő ezt... És Zsúval is hosszabbítottak, ugye? Ne felejtsük el. Amúgy ez nekem egy picit meglepetés volt el. a Zsú hosszabbítása. Szóval ez jól állt a Ferrari motoroknak ez a pályakialakítás, és véget tudott is maximalizálni a ház azon a tempón, ami nekik van. Mondjuk kiestek 4-en, de ha megnézem, hogy kik estek ki, abból igazából hát biztosan lehet, hogy csak ketten lettek volna előttük ezen a pályán. Ocon nem biztos, hogy előttük lett volna, Tsunoda nem biztos, hogy előttük lett volna. Stroll, aki el sem tudott indulni, ugye, hát a franc tudja, hogy amúgy, hogy most Lance Stroll hova a francba tud bejönni egy ilyen versenyen, amikor például Fernando Alonso 15. lett egy versenyen. Igen, tehát, nagyon érdekes. Nem tudom, hogy mit hozott volna itt Lance Stroll, de nem biztos, hogy sok jót tett volna az ő hírnevére. Egész biztos, hogy nem. Viszont még gyorsan bedobnám itt az én nappilótámat, hogy ilyen gyönyörű magyarsággal
vezessem át ezt, de hogy egy ilyen szerény science-ot igazából mindenképpen betettem, ha már egy ilyen hosszabbított Ferrari percek, akkor meg kell említeni a jó embert. Én egyébként egy kicsit meglepődtem, hogy ilyen szépen tudta folytatni azt, amit elkezdett az előző hétvégén. Ott igaz nem sikerült feltenni az íra a pontot, de itt nagyon szépen csinálta végig, és szerintem ez nem is kérdés, hogy ő volt az, aki ma a legszebben hozta egyébként a pontokat a Ferrari-nak. Tehát ezt szerintem visszanéznek évek múlva, és amikor azt mondják, hogy mik voltak az egyik legnagyobb vezetésük győzelmek alkalmával, akkor azért ebből az időszakból biztos, hogy a Sainz lesz az egyik, amit említeni fognak. Hiába a Red Bull hátrány, ezt meg kell csinálni. Hiába. Ez egy igazi smooth operation volt. Abszolút az volt. Teljes mértékben, és hogy ez volt Carlos Sainz Forma 1-es karriernek szerintem a legnagyobb vezetése. Pedig amúgy őt egy kifejezetten jó pilótaként ismerjük, de én nem emlékszem, mióta én a Forma 1-et követtem, hogy Sainz akkorát autózott volna. Igen. Most kifejezetten nagyon, nagyon jó érzi az autót, és valahogy azt is érzem, hogy úgy kicsit biztonságban érzi magát, és van egy ilyen bizalom a csapat felelőse részére. Szóval, hogy most tényleg ott lehet majd a következő versenyeken is. Borzasztó kíváncsi vagyok, hogy meg tudja tartani ezt a formáját. És valljuk be, mindenki kurvára örült, hogy nem a Red Bull nyert végre egy versenyt. Ez így van. Én mondjuk annak jobban örültem volna, hogyha egy kompetitív Red Bull ellen nyernek versenyt, mert az azt jelenti, hogy feljebb jött a pack a Red Bull vezetéséhez. De ettől függetlenül ugye a Red Bull csak kell leírni, mert a Verstappen amúgy igencsak nagyot versenyzett ahhoz, hogy ő visszakerüljön végül arra a 6. helyre, vagy hol is végzett ő, tehát... Igen. Én azért beraktam legrosszabb csapatnak, hogy egyszer érezzék el őket. Szóval ilyen jelzés értékei én most oda raktam, hogyha már lehetett egy picit is piszkálni, én akkor beléjük rúgtam most, úgyhogy ez is minden Red Bull szurkolótól, de hát ez egyszer mindenki bekaphatja szerintem ezt a gyomrost. Hát ők ezt most dupla kézzel kapták be gyakorlatilag, tehát hogy az a tempó, ami egyszerűen csak elveszett, csak azért, mert én nem értem, hogy egy hasonló fajta pályán is mentek már, nem? Tehát, hogy... Megzavart őket a gyík, ami átsétált. Lehet, hogy a sárkányokkal nem jönnek ki a bikákkal, és ez okozhatta azt a zavart, ami így elvesztette a hátsó tengely tapadásukat. Ki tudja, milyen szingapúri legendák vannak a bikáról és a gyíkról, de ezek szerint nem a bika jár jól ezekben. Menjünk át a napveszteségre szerintem, mert mind a ketten két különböző pilótát hoztunk, mint ahogy szoktuk. Akik egyébként nem vezettek rosszul, tegyük hozzá. Igen, és azért nem nap legrosszabb hanem napveszteseként hivatkozunk most rájuk, mert alapvetően jót mentek, viszont cserébe hatalmas pekjük volt, és ennek a legeklatásabb példája az George Russell, aki egy körrel vagy kettővel a vége előtt fogta, aztán megkóstolta az egyik falat, ami most már, ami Google Maps-en ott van, hogy George Russell kedvenc fala, tehát ez konkrétan látszik, hogyha a Street View-ról mész, akkor egyszer csak feljön egy ilyen kis landmark, hogy... Ki volt ez a lélektelen állat? Atya, Jézusom! Érted? Tehát szerintem Bahrain óta nem láttál egy ennyire kisírt szemű, szomorú George Russell-t, nem? Bahreinben volt az, amikor a defektet, meg azt a rossz kereket kapta, igaz? Igen. Hát igen. Amikor gyakorlatilag az első győzelmért vezetett, és most pedig a második győzelmért vezetett igazából. És nem tudom, szerintem amikor már a hibát csinálta, akkor már kicsúszott a kezéből az, hogy ez meg lehessen. Legalábbis én úgy éreztem. Valószínűleg ő nem, és ezért ment még annyira. De hát ez egy picit elcsúszott, és annyira Lando vonalát követte, aki ugyanúgy megléppelte picit azt a falat, de Russell pedig gyönyörűen ment utána, és egy picit szélesebb jön neki, aztán el is tört a felfüggesztés, aztán az orrát a falban találta. De attól függetlenül talán ő tűnt, igazából a kerékcseréig ő tűnt az egész hétvégén az erősebb Mercedes pilótának,
A kerékcsere után viszont Hamilton tempója láthatóan jobb volt, bár ez lehet, hogy azért is volt, mert ugye Russell meg be volt szorulva Norris mögé, tehát ki tudja, hogyha csak mehettek volna egymással, akkor mi lett volna, mert egész addig, amíg fel nem értek Norrisra, addig azért nem lehetett mondani, hogy Hamilton már így szorítja őt le. Szóval Russell gyakorlatilag hány kört mentek ezen a versenyen? 62-t. Russell 61-ig gyakorlatilag tökéletesen versenyzett. És ez az egy hiba az rengeteg-rengeteg pontba került a csapatnak is, ami nagyon jól jött volna, rengeteg pontba került neki is, ami elképesztően jól jött volna az önbizalmának is, meg amúgy a helyezésének is a Drivers Championship-ben, és ezt eldobta Russell, és teljesen érthető a frusztrációja. Igen, és szerintem nem is az, hogy hasonló, de hasonlóan csalódott lehetett egyébként szerintem Leclerc is, aki ugye a harmadik helyről rajtolt, lágygumikon egyedül, az első 6-osból, 8-asból, és át is ugrott egyébként Russellt már a legelején ezzel, de utána valahogy nem tudott már hosszan menni Sainz előre és ellógni, ahogy azt gondolom terben lett volna nekik. Aztán meg ugye jött az a borzasztóan rosszkor az a biztonsági autó, double stack, és akkor ott onnantól kezdve igazából csak egy ilyen mentésre mehetett egy amúgy olyan versenyen, ahol simán benne lehetett volna a dobogó a Ferrari-nak, mármint úgy értem, hogy mind a két autóval, és ezt azért gondolom sajnálhatja Leclerc, illetve azért, szóval nem egyszerű, azt tudod, amikor a csapattársad nyer, és te a dobóra se férsz föl, és mégiscsak ugyanabban az autóban ültök. Valóban, mert azért, tehát hogy nem volt fényévekre lemaradva azért sebességben, mint most Sainzról. Az biztos, hogy a spanyol volt az erősebb, de a Charlie is egészen ott volt azért ebben az élbolyban. Tehát, hogy abból az négyesből, akik ott versenyeztek a végén, azért Leclercnek is lett volna annyi tempója, hogyha olyan lett volna a stratégia, meg akkor olyan lett volna a pozíció, hogy ebből valóban küzdeni tud. Pekhes volt, a Ferrari meg azt mondta, hogy inkább legyen egy tuti győzelmünk, mint egy-egy-kettőnk, aminek lehet, hogy nem is egy-kettő lesz a vége. Tehát azt a győzelmet semmiképpen nem akarták szerintem most elereszteni. Az első a lobogónak a legfelső foka volt egyenlő szerintem inkább csak a szemükben. Nem érdekelték, hogy lesz a második, amíg az első Ferrari pilóta lesz. És amúgy most, tehát hogy Leclercnek csapattársat kellett játszania, és szerintem ezt egyrészt nagyon becsülendő benne, hogy tényleg itt is játszott teljesen jól. Igen, mert ugye már az elején bevállalta azt, hogy akkor megugorja lágy gumin igazából Russellt, amit meg is tett, és próbáltak ugye ott elszakadni ketten, de hát az már nem jött annyira össze, mint amennyire. Ez gondolom tervben meg volt, de így is szépet hozott Leclerc, és én egyébként át is kötném ezt itt talán a Mercedeshez, mint számomra legjobban teljesítő csapat. Igazából én lehet, hogy a stratégiájuk miatt mondanám, illetve azért, mert mind a kettő autójukkal ott voltak, és egész hétvége alatt igazából erősnek érződött a Mercedes. Szóval nem az volt, mint a McLarennél, hogy igazából kicsit ilyen össze-vissza, és nem vagy benne biztos, hogy akkor most mind a kettő autót lesz, vagy csak az egyik. A Mercedes szerintem itt egy nagyon szép hétvégét hoztott volna, hogyha Russell nem csapja oda basszus. Szóval én ezt itt megadom simán potenciálból igazából a Mercedesnek, mert kifejezetten jót mentek ezen a hétvégén, és igen, volt ott egy ilyen szerencsétlen manőver, de így is nagyon, nagyon szép és becsülendőt hoztak. Igazából azt lehet mondani, hogy majdnem, hogy egyetlen jó Norris védekezésen múlt az, hogy akár egy 1-2 álláson a Mercedesnek. Mert a végén tényleg akkor a tempókülönbség volt köztük, hogy az egy bátran a legjobb időben meglépett, gyakorlatilag szinte tökéletes húzás volt. Most tényleg lehet vitatkozni arról, hogy így utólag lehet mondani, hogy hogy ugye feladták azt a pozíciót Russell-lel, az lehet, hogy így a végeredményében egy rossz döntés volt. De gondolom előttünk voltak gumikopási adatok, bár
a Russell rádiózásaiból, ugye, hogy Sainz hogy megy előtte, arra lehetett következtetni, hogy azért az ő gumiaiban lehet, hogy több van, mint Sainzéban. És aztán azért ott elég jól bírták Sainz gumiait a teljesen a végén, és azt lehetett volna mondani, hogy Norris annyival erősebb lett volna akkor ott mögötte. De meglépték, mert az biztos, hogy nagyobb sebességet jelentett nekik, és egyszerűen nem jött be, mert Norris és Sainz tanárian vittek két különböző csapatban egy csapattaktikát gyakorlatilag. És valószínűleg ezen múlt a Mercedesnek a győzelme. És hogyha egyik Mercedes motorról, akkor ugorjunk át a másikra, mert meg a McLaren-t hoztam a legjobb csapatnak, mert azért ez egy 2-7 lett annyi, ami azért, hát az egy nagyon jó eredmény. Norris is, meg Piastri is, nem az, hogy oda-oda kocskálnak ezekhez a pódiumokhoz, de azért Norrisnak itt most egy darabig az is készült, hogy akár versenyt is nyerhet. Meg lett volna élete első versenygyőzelme. Az idei új versenygyőztesünk. Ez végül azért elúszott neki, vagy hát lehet, hogy akár még olyan igazi reális esélye sem volt. De ez nagyon nagy pontok, és hogyha ránézünk mondjuk a konstruktőrire, akkor a McLaren és az Aston között hát már csak ilyen 70 pontok vannak. És amilyen tempóban a McLaren termét az év végén, amekkora süllyedés van az Aston Martin, úgyhogy ha már Alonso sem tud nagyon stabil pontokat hozni, az is lehet, hogy itt a McLaren végén átugorja az Astont, ami egy hihetetlen nagy blama lenne az Astonnak, de egy elképesztő eredmény a McLarennek. Igen, és itt akkor ugye megint fel lehet vetni ezt a kérdést, hogy mennyire fontos az, hogy nem egy pilótás csapat vagy, hanem mind a kettő pilótád hozza a pontokat az autóval. És egyébként lehet, itt borzasztóan sokat szitták Stroll, de hogy nem is ez a probléma, hogy összetöröd és hogy újra kell építeni, hanem ez benne van a költségvetésben, ez ugyanúgy beleszámít a végén, és ugyanúgy el kell számolnod vele, és ez gyakorlatilag a fejlesztésből viszi el a pénzt az, hogy csontból újra kell építeni az autót. Ráadásul, hogy lehet, hogyha Stroll is nagyon, tehát nem az, hogy Alonso szinten hozza a pontokat, de kiegyensúlyozottan mondjuk 3 helyen mögötte, ahol amúgy az év elején bőven lehetett volna, hiszen senki más nem volt olyan tempóval kb. Mint az Aston Martin. Tehát a Ferrari is le volt maradva tőlük, a Mercedes is le volt maradva tőlük, az Alpine aztán pláne le volt maradva tőlük, a McLaren akkor még kanyarba sem volt, ő még nem hozogatta a pontokat, és ennek az az eredménye, hogy nem építettek ki akkor előnyt, amire szükség lett volna. Tehát az Aston most már a 4. csapat, úgyhogy azért nagyon sokáig ők még a második, harmadik helyen voltak nagyon stabilan. Igen, most ott vannak a konstruktőriben, hogy már 50 ponttal elhúzt tőlük a Ferrari is. Igen, viszont a Mercedes és a Ferrari között megint csak 34 pont van. Itt bocsánat, az egy nagyon érdekes végjáték lehet még. 24 pont pedig, hát az egyetlen egy verseny alatt meg lehet. És ilyenkor lehet, hogy elképesztően fontos, hogy Russell ne rakja a falba, amikor egy második hely ennyire megragadható távolságban, míg mindig a Mercedes vezet, de... Igen, most nagyon-nagyon sokat hozott rajtuk a Ferrari, és ezeket nem igazán engedhetik meg maguknak, mert igazából most tudom, ezt nehéz így összehasonlítani, de egy elfékezés az még azért megbocsátható, mert ott nem teljes utolsónak érkezel vissza. De itt, hogy eltörsz egy előső felfüggesztést, hát innen azért nagyon nehéz összekaparni bármit, mondjuk így őszintén, szóval... A hátsót tört el, nem? Az elsőt már csak akkor, amikor falnak ment. Ja, hát igen. Szóval, ja, össze kell szedni magát. Nüanszokon múlthat ez az egész. Tartani ezt a második helyet. Szerintem az lehet a legizgalmasabb most itt az év végén figyelni ennek a két csapatnak a csatáját. Én arra számítok azért, hogy a következő héten a Red Bull az ismét visszatér a szokásos formájába. Verstappen már azzal viccelődik, hogy 40 ponttal fognak, vagy 40 másodperccel fognak nyerni. Ne legyen neki igaza. De azért szerintem azt senki nem hiszi, hogy akkor most a Red Bullnak ennyi volt a szezonja. Egyrészt megvárni úgyse fogja meg őket senki, másrészt ez most nem jött össze. Azért minden csapatnak volt már olyan pálya, amire egyszerűen egyáltalán nem úgy működtek, ahogy hitték. Azt hittük, a Red Bullnak nem lesz, nekük is lett. Jó látni egyáltalán, hogy van hiba a Red Bullban.
Igen. Szerintem picit azért így mindenki megnyugodott, hogy jó, azért ez a gép is verhető valamilyen szinten, szóval Csak minden héten igen. Szingapurba kéne versenyezni. És akkor nem lesz semmi gond. Egyébként szerintem ez egy kifejezett izgalmas, sőt, meg, ö, megpróbálnám azt is itt simán mondani, hogy talán ez volt az egyik legizgalmasabb verseny eddig. Én azt írtam fel az elején, ugye itt a mi show notes-unkba, hogy a fele az nagyon unalmas volt, a második fele viszont elképesztően izgalmas. Az első felében én majdnem így belealudtam. Hm. Nem igazán történt semmi emlékeim szerint. Igen, De ami a végén történt, az szenzációs volt. Tehát, hogy ezek azok a jelenetek, amivel embereket lehet behúzni a motorsportba. Mert az tényleg hihetetlen volt. abszolút, meg azt se felejtsük, hogy igazából az egész hétvégét áthatott egy ilyen, most lehet, hogy legyőzik a Red Bull, tudod, és ez szerintem nagyon, nagyon jót tett az egész hétvégének, hogy volt egy ilyen kis izgalom, és egy ilyen kis találgatás, hogy akkor most lehet, hogy itt akkor akasztják a királyt, és igen. És igen. Ez már úgy kellett a fanoknak, mint egy falat kenyér, hogy valaki megverje végre Red Bullt. Mert múlt héten beszéltünk éppen arról, hogy mi van, hogyha tényleg nem lehet őket megverni egyetlen versenyen sem. És akkor erre pontos, hogy rájött, hogy meg lehet verni őket. Szerintem mindenki gyakorlatilag a szemkifolyásig fogja elemezni minden adatot, ami ezen a hétvégén történt, hogy lássák, hogy mi volt a Red Bull, és hogy mit lehet ebből bármiféle előnyt kovácsolni jövőre, meg idénre, meg még bármire, amit lehet. De nagyon jó volt látni, hogy emberből vannak, és még így is nagyon jó versenyt futott például a Verstappen. Tehát, hogyha mondjuk azt, hogy minden héten itt van Szingapurban a verseny, 3 hét múlva már ők nyernének, mert hogy megoldják úgy. Tehát, hogy ennyi bizalomunk azért van, ez a Red Bull, ez azért a legjobb csapatcímet is nagyon könnyedén megpályázza. Igen. Viszont ne felejtsük el, hogy Japán GP, és ott azért az időjárás az mindig meg tudja viccelni kicsit a dolgokat. Szóval Igen, hogy egy én nem között pedig aztán bármi feltétlenül lehet. tennék le itt megint csak egy kifejezetten izgalmas versenyről. Valóban. Egyrészt az a pálya tehát a pilóták nagy részének egy nagy kedvence, Suzuka. Úgyhogy ott mindig jó versenyek is szoktak lenni. Van történelme annak a pályának, remek kialakítása van, úgyhogy egy nagyon izgalmas verseny lesz. És oda viszont már lehet, hogy úgy megy például Yuki Tsunoda, hogy meghosszabbított szerződéssel. Ugye az a hír járja, hogy a Alfa Taurinál itt Japánban akarják bejelenteni ugye Tsunodának a szerződés hosszabbítását. És akkor itt szerintem egy picit beszélgethetünk arról, hogy ki lesz a két versenyző jövőre az Alfa Taurinál, mert Lawsonnak elképesztően meggyőző most a teljesítménye. Viszont én például az egyik ilyen Forma 1-es insider fickónak a tweetjét olvastam, aki azt mondja, hogy egyenlő Ricardo tűnik a biztosnak, és Yuki és Lawson között megy hát ugye nem tudom, a gondolkodás, hogy ki legyen, miközben máshonnan meg már azok a hírek jönnek, hogy Yukit már itt be fogják jelenteni, Ricardot meg a jövő héten, és akkor megint Lawsonnak nincsen széke. Te mit olvastál? Én is ebbe futottam bele, hogy igazából Ricardo érezheti magát a legnagyobb biztonságban, ami ugye azért furcsa, Ő versenyezte a legkevesebbet a mert ő háromban. versenyezte a legkevesebbet, és őszinte leszek, nekem ők tűnik a legkevésbé meggyőzőnek. Én szerintem amúgy azon a két versenyen nem volt kevésbé meggyőző, mint Lawson a saját két versenyen, csak ugye Lawson még soha nem láttuk versenyezni. És ez a nagyon kiegyensúlyozott teljesítmény. Lawsonban ilyenkor ez a, hogy is mondjam, itt igazából a potenciállal esel szerelembe szerintem, nem? Hogy beül a srác, és basszus hoz egy olyat, mint hogyha igazából ő így versenyzett volna itt már egy ilyen jó fél éve, csak az volt a különbség, hogy nem volt fél éve, volt egy fél szabad edzése, és utána beült Zandvoortban, és ott profil lehozta, majd itt pontokat szerez, kiüti Verstappent a kvalifikáción, szóval hogy
én nagyon-nagyon meglepődnék, hogyha jövőre nem lenne itt Lawson már a rajtrácson. Igen, de cserébe szerintem a Forma 1 most retteg a De Vries szindrómától. Oké, De Mm, Vriesnek nem volt ekkora mintája már, mint Lawsonnak, viszont szerintem, amikor tavaly beült De Vries, akkor nem volt olyan ember a világon, aki azt mondta volna, hogy ő nem lesz minimum elfogadható az Alfa Tauriban. Mindenki követelte, hogy De Vriesnek kell egy hely jövőre. Kapott, látjuk, hogy nem vált be. Pont az Alfa Taurinál nem vált be, és lehet, hogy ők extrán, mondjuk neki legalább ugyanabba az autóba kéne beülni, de akkor is lehet, hogy ők extrán figyelnek arra, hogy most akkor ezt a hibát nem követhetik el gyakorlatilag kétszer egymás után. És ennél Ricardo lehet, hogy még mindig biztosabbnak tűnik az ő rutinjával. Ricardo-t szerintem, és ez egy ilyen elég rossz májú hozzászólás, de szerintem a marketingje és a brandje tartja a Forma 1-ben jelenleg. Azért És azért hozták vissza. szerintem a Ricardo letett azért annyit az asztalra, hogy már azért előtte, hogy ez jó legyen. Tehát azért Fettelnek is voltak olyan időszakai, amikor azért nem nagyon jöttek neki az eredmények, és mégis azért senki nem kérdőjelezte meg a helyét a Forma 1-be. Mm, én, én, én kicsit félek, hogy a Ricardo igazából nem tud majd úgy visszatérni, de ne legyen igazam, én nagyon örülnék egy olyan Ricardónak, aki újra úgy vezet, mint a hőskorában, és mint mondjuk a Renault-nál, szóval, hogy én kifejezetten örülnék annak a Ricardónak, csak jelenleg nem látom ezt a Ricardót visszatérni. Én látom a Ricardo Redemption Story-t. Igen? Így lebeg a szemem Lebeg a előtt, igen, szemed? hogy Jó, ez, akkor, ez akkor ezt megtörténik. be is írjuk mindjárt itt a jóslatveink közé, hogy Ricardo visszatér, és top 3, mit mondtál? Suzuka már visszatér, az a hír van? Nem, még rég nem. Nem, még nem. Csak tudod, Nagyon nagy ez egy ilyen nagyon szerencsétlenség. veszélyes dolog, mert helyetted ül itt ez a Lawson gyerek, és nem szar basszus. Hát nem. És nem szar. És ez, És nem és az, hogy hozza a kötelezőt, igen, hanem túl hanem teljesíti. villog a hülye gyerek. Úgy csinál, mint aki a székedre pályázik. És ez, És már elkezdte őt marketingelni az Alfa Tauri ezekkel a kenes posztokkal, minden, tehát hogy próbálják őt beépíteni. Lehet, hogy és akkor szerintem menjünk át, hogy van itt másik kérdés és hely is szerintem, amit már pedzegetünk egy ideje. Hogy Sargent-tel mi lesz jövőre. És hogy lehet, hogy két Red Bull pilóta fog versenyezni mondjuk a Williamsnél. nagyon-nagyon izgalmas lenne. Én borzasztóan sajnálnám Sargentet igazából, csak igen, annyit hibázik, és annyi törése van, hogy még hogyha ez az első szezonja, akkor is kicsit kezd fogyni a türelem, gondolom a Williamsnél is, és a Williams nem az a csapat, ahol ezt úgy kifejezetten megengedhetnék most maguknak. Valószínűleg annyi pénzt azért nem hoz, hogy mondjuk a ház ugye azt mondta annó még Mazepinről, hogy jöhet a következő évben is, de azért, mert gyakorlatilag a csapat bevételének a 95%-át a papa állta, jó, ez egy hatalmas túlzás, de azért elképesztő mennyiségű pénzt hozott, amivel még akár megengedhették maguknak azt is, hogy annyira rossz pilóta legyen, mint amilyen. Nem tudom, hogy úgy érzik-e, hogy például akkora mondjuk népszerűségre szert tenni az amerikai piacon, mint amit mondjuk Sargent hozhat, ugye ott, hogy egy amerikai pilóta van, az megéri azt a teljesítménykiesést, amit egy ilyen rosszabb pilóta okozhat. Szerintem kicsit úgy van már vele a Williams, hogy lehet, hogy már van annyi fan Amerikában, akik nem csak egy amerikainak szurkolnak, hanem folyamatosan követik a sportot, és mondjuk az Albonnak az amúgy elképesztően megnyerő személyisége oda gravitálhatja őket egy Williams felé. Ez És emiatt abszolút, nincs szükségük Sargentre. abszolút benne van. És én egyébként nem is mondanám azt, hogy Sargent egy gyenge vagy rossz pilóta lenne, csak nagyon sokat töri az autót. Nagyon sokat töri az autót. És hogy ez nem tűnik egy kifejezetten instabil autónak, mert Albon meg nagyon jól tudja vezetni. Igen. Mondjuk azt ne felejtsük, hogy Albon is úgy tért vissza, hogy azért ő megjárt már mindent, szóval, hogy Red Bull második ülés, majd vissza a DTM-be, és akkor onnan a második esély, szóval, hogy az Albon is felépítette magát sok-sok kudarc árán, szóval, hogy
ezt ne felejtsük el. Szerintem ez egy Nem, fontos. ezt Szóval, nem is akarom, de hát nem, tehát hogy egy Williamsnek nincs lehetősége megszerezni mondjuk egy akkora tehetséget, mint egy Piastri, aki beül és akkor itt egyből a világot tud megváltani. igen, aki magától viszi gyakorlatilag az egészet. Nekik egy ilyen csiszolatlan gyémántot kell valahol találni, akit majd mondjuk senki más nem gondol. Vagy áthozni valakit, de ki tudja, hogy egy Lawson mennyibe kerülne mondjuk nekik egy Sargenthez képest. Nagy jó kérdés, illetve hogy mennyi pénzt hozna a szponzorok tekintetében. Igen, de az biztos, hogy akit nem választ be az Alfa Tauri, én azt nagyon erősen monitoroznám a Williams-nél a második pilótának. A háznál nem gondolkoznál egyébként lassan? Hát a háznál már 2 hete elgondolkoztunk, vagy nem is tudom, 2 verseny ezelőtt elgondolkoztunk, ugye amikor Magnussennek a sorozatos rossz teljesítményei után, hogy azért úgy nézett ki, hogy Hülkenberg az egész szezonra levetítve azért ad neki egy nagyobb zakót, de most például pontokat szerzett, és amúgy elvileg elég jól meg vannak elégedve ezekkel a pilótákkal. De megmondom őszintén, amennyire pocsék ez a ház idén, annyira nem... Szerintem annyi figyelem se irányul rájuk, annyi hír se jön, ezáltal az én szkopomban sincsenek benne annyira. De amúgy lehet, hogy a legoptimálisabb csere az lenne, hogy Magnussen és Hülkenberg közül kerül ki valaki, annak a helyére Sargent megy, Sargent helyére meg Lawson megy a Williamsbe, és akkor mindenki jól jár. Igen, mert ha így gondoljuk, akkor a ház az mégiscsak egy amerikai csapat, és ott lehet, hogy vevők lennének akkor egy amerikai pilótára, és szóval én ott látok ilyesmit, bár akitől ilyen korán megválnának az első szezonja után, ő általában nem másik csapatot talál, hanem egy másik kategóriát, ahol majd versenyzik. Valóban. Hát meg tehát, hogy ki tudja, hogy milyen lehetne ez a házforma, hogyha nem azért nagyon rutinos rókák vezetik ezeket az autókat most. Igen. És még így is kutyaszar. Nem tudom, mi lenne ez a ház, hogyha még nem ez a 2 amúgy alapvetően elég jó pilóta ülne benne. Nem egyszerű kérdések ezek. De nálunk sokkal okosabb emberek ülnek ezeknél a csapatoknak, kivéve talán a Ferrari-nál, akik megoldják ezeket a problémákat. Hát a Ferrari most nyert, úgyhogy most minimum Japánig nem ér szidni őket. Nem ér szidni Jó. őket. Hát most már mindegy, úgyhogy... De akkor mondjunk egyet Suzuka-ra. Mi lesz Suzuka-ba? Suzuka-ra. Én már az előrejelzést nézem igazából. Igen, a modern időjárás jelentés még mindig megbízható és pontos, és abszolút. teljesen. Most egyébként kifejezetten magas a hőmérséklet, trópusi hőség tombol Japánban, és Suzukában 30, illetve 34 fok között van a hőmérséklet, és úgy néz ki, hogy pénteken esni fog, illetve kevésbé lesz meleg, de általánosságban a hétvége folyamán ilyen 28 fokra kell számítani. Ez volt a repülőrajt időjárás jelentés, és jó éjszakát kívánok. Most a sporthírek következtek. Most pedig a sport. Hát akkor egy kis sport előrejelzés ezek után. Mit mondjak, mi ne jöjjön be? Yuki végigmegy egy versenyen, azt tippelem. Japánban azért csak végigmegy. Nagyon kedves. Egyébként Yuki-nak én egy top 10-et betippelek. Azt akartam mondani, hogy egy Tsunoda pontokat ezt lehetne mondani. Legyen. Alfa Tauri dupla pontszerzés, mondd ki. Hát azt azért nem merem, megmondom őszintén, a dupla pontszerzésüket bemondani. De Yuki szerez pontot, a másik pedig az lesz, hogy kiálljon a Red Bull mellett a pódiumon. Sainz megint felverekszi magát a dobogóra, én ezt most megmondom. Igen, én azt mondom, hogy egy Red Bull Mercedes Ferrari pódium lesz. Én most itt felugrok a Sainz hype vonatra. Hát akkor ezek meg is vannak. Tehát Tsunoda pontszerzés, Sainz pódium, én meg azt mondom, hogy
ez a három csapat, a Red Bull, a Ferrari és a Mercedes lesz. Valamilyen sorrendben szerintem Red Bull, Mercedes, Ferrari, de valamilyen sorrendben a pódiumon. Jó, hát akkor ezzel búcsúzunk. Úgyhogy Megköszönjük, mindenki mindenki fogadjon mindenki fogadjon a Landóra, mert hogy mivel bemondtam, melyik három csapat lesz, a McLaren most már biztos odaérhet, úgyhogy... Igen. Itt jönnek majd a behajtók kopogtatnak majd az ajtónkon, mert fogadási tanácsokat adtunk, de természetesen ne higgyenek nekünk, ez nem egy teljesen nem egy teljesen szakértői műsor. Mindenki látja, hogy tökéletesen nem hozzáértő emberek adnak tanácsot, úgyhogy ha bárkit érdekel a Premier League-es Fantasy Ligában és a teljesen középmezőny vagyok, tehát semmit nem tudok semmilyen sportról, úgyhogy nem szabad hinni nekünk. Kiírja az időjárás jelentés rész, az teljesen valid volt. Az teljesen valid volt, csak a mostani időjárást mondtad el, nem a... De elmondtad a péntekit is. Úgyhogy ami biztos, hogy úgy marad, tehát, hogy ezt lehet csak számon kérni rajtunk, azt is inkább az Aldin, hogyha lehet. Igen, én ezt bevállalom. Úgyhogy találkozunk igazából jövő héten, és megnézzük, hogy mit hoz ez a japán futam, úgyhogy sziasztok, szerintem ez lesz a végszavunk. Köszönjük a figyelmet, sziasztok!